Oké, Krisztián, akkor légy kedves, mutasd be magad, illetve a tevékenységed egy pár szóban. Cégem a Patyolat Chemicals Kft. Valamivel több mint 20 éve forgalmaz és fejleszt ipari tisztítószereket. Jó magam ezen a területen mozgok már közel 30 éve, és nyáron megfogalmazódott bennem egy gondolat, ami eddig nem tudom, hogy miért nem jutott az eszembe, és nem is láttam ilyet a piacon, hogy a koncentrátumok egy részét gyárilag részben töltött kiszerelésbe kellene forgalmazni. Így született meg az Easy Pro kiszerelés család. Mi indokolta azt, hogy ilyen kiszerelés családot csinálj vagy készíts? Egyre több helyen munkaerő hiánnyal szembesülnek a cégek, ezáltal nincs idő higítgatni a termékeket, illetve áttöltögetni, viszont igény az felmerülne erősebb termékekre. Aztán, ha ez még olcsóbb is, mint egy háztartási, amik még a mai napig a piac 60%-át uralják, akkor pedig már többletet is tudunk ütni egy csapásra. Milyen konkrét előnyt jelent a vállalkozások számára az Easy Pro termékcsalád? A legfontosabb előny az ár. Alacsonyabb költségekkel tudnak dolgozni a kedves felhasználók. Ezen kívül jóval hatékonyabb terméket kap, mint egy háztartási termék, és további előnyök a logisztikában fedezhetők fel, ez legyen akár a szállítás, akár a tárolás, mert jóval kisebb súly igényel, mert ugye vizet nem szállítunk. Hogyan segít az Easy Pro a vállalkozásoknak a költséghatékonyságban? A termék koncentrált formában érkezik, így a felhasználónak csak csapvizet kell hozzáadniuk, ami jelentősen csökkenti a logisztikai és tárolási költségeket. Rendben, akkor mutassuk be, hogy az Easy Pro megoldás a gyakorlatban hogyan működik. Egyszerűen használható, csak csapvizet teszünk hozzá. És már használhatjuk akár egy átlagos háztartási terméket. Milyen előnyökkel jár az Easy Pro használata az ipari takarítás során? Egyszerűen használható, nem kell gondolkodni, mert gyárilag annyi van benne, amennyi szükséges a felhasználáshoz, és környezetbarát, hatékony, tehát tökéletes választás.